Napelemek az iskola tetején, felállványozott homlokzat a Vasvári Pál utca felől. Már április óta tart, és jó ütemben halad az energetikai felújítás az Évízben. Az iskola régi szárnya még a 20-as években épült, az új szárny pedig 1969-ben, azonban komolyabb felújítás nem, csak állagmegóvás történt azóta. Az iskola korszerűsítése illeszkedik abba a városi programba, amelynek egy része az oktatási intézmények felújítását célozza. Ezt az egész felújítási energetikai korszerűsítési projektet 2014-ben raktuk össze és indítottuk folyamatosan. Ennek van egy oktatási vonala, több szálon futnak az események. Tavaly ugye a Kazinci, a Zrínyi, a Sipkai, a Vasvári került felújításra, most három iskola, az Évisz, a Gárdonyi és a Sólya folyik, de ezen kívül ugye tavaly 6 óvoda 3 bölcsőde, most 7 óvoda 1 bölcsőde folyamatban van, és az oktatási intézmények mellett szociális intézmények felújítását is folytatjuk. Tavaly ugye a Körte utcán, a Május egy téren most egy újat is építünk, ugye az őszközben. Folytatódnak ezek a munkák, amik nagyon fontosak, mert nagyon elhasználódott, elavult rendszerek voltak. A felújítás tartalmazza a szigetelést, a fűtési rendszer korszerűsítését és a napelemek telepítését is, amelyek így hozzájárulnak az energiafelhasználás csökkenéséhez és a környezetvédelemhez is. A tanévzárást követően pedig nekilátnak a nagyobb bontásokat is igénylő feladatok végrehajtásának. A nyílászárók cseréje fog megtörténni, illetve a külső homlokzat szigetelés az a fő témája ennek a projektnek, az önkormányzat végrehajtása az épület együttesen. Azért olyan fontos ez szerintem, mert energetikai szempontból ezt muszáj megújítanunk, vagy muszáj lenne megújítani, mert igazából óriási költség kihatással van a működtetésre. Tavaly többek között a Sipkaiban is volt hasonló beruházás, az 5 helyszínből álló fejlesztési csomag jövő év végéig fejeződhet be, amely keretében behozható lesz az a 2-3 évtizedes hátrány, amelyben ezek az intézmények szenvednek, hangzott el a bejárás alkalmával.